ilyen soha nem érhet véget. Kozáporral válasz evít téged. Repülj velünk a nyelni szárnyán, indul a tippel és csak elvártál. Ha indul az EB, hát tippelhetsz. Eleget köztünket még megnyerni, bontházak, áruházak.com. Ja, ez az a játék, ami izgalomba hosszat szobozlai gót lő. Mindenki tapsol a magyar csapatban, mindenki boldog. Buli van a széken, meg a pultolvas alaton megy a mérkőzés, nem lehet más dolgot. Az ilyen soha nem érhet véget. Kozáporral válasz evít téged. Repülj velünk a nyelmi szárnyán, indul a tippel és csak elvártál. A perc a pultból osztja az észt, a vasalatok villám gyorsan repülnek felé. Egy gól balra, egy gól jobbra, a kerti grill is füstöl nagyon magasra. Csodapasszokat láttál, a tippet bejött már. Hazakarú az a popcorn, mindenki gólt vár, sok nyeremény vár. Csak arra kérlek, ez a játék győzelmeddel érjen véget. Az ilyen soha nem érhet